Búcsúlevél. Édes hazám, szerettelek. Úgy tettél te is, mint aki szeret. A tankönyveid és a költőid is azt mondták, hű fiad legyek. Hű is voltam, fel is nőttem, cinikus ember se lett belőlem. Csak depressziós, nehéz és elárult. Bezárt cukorgyár a ködben. Őzek fáznak a szántáson, vagy egy kisváros, alig látom. Ígértél nekem egy titkot, hazám, hogy mi a fontos a világon. Hogyha néha belekezdtél, az se volt baj, hogy nem szerettél. Majd szeretsz mást, vagy magadat, nem baj. De egyszer csak öreg lettél. Gonosz lettél, vak és régi, egy elbutult idegen néni, aki gyűlöletbe burkolózva még 1000 évig akar élni. Nem kértél, hogy mosdassalak, annyit sem morogtál, hogy hagyjalak, mint egy szőnyeg. Feküdtél a semmin, elárulni se hagytad magad. Az én teám közben elforr. Nem vagyok az már, ki voltam egykor. Az életem nagy happy end nélkül is véget érhet, mint egy versor. Azt játszott, hogy nem is hallasz. Túl nagy én fölöttem a hatalmad. Hozzád öregszem és belehalok, ha most téged el nem hagylak. Amíg élek, úton leszek. Használni akarom a szívemet. A fejemben szólal majd meg, ha csengetsz. Édes hazám, szerettelek.